Szevasztok! Rikáli-féle Kurta vloggal jelentkezem. Leszálltunk a trollibuszról Újszegeden, a Vértói úti kórház végállomásnál, és most gyorsan megtekintjük az újszegedi vasútállomást. Ugye itt egy jobb sorsra érdemes vasútállomás található, ahol nincs vonatközlekedés és borzalmas állapotban van az állomás, és amíg még létezik, addig megpróbáljuk körbejárni. Gyertek, tartsatok velem! Nyomokban macskakövet tartalmaz, ugye arra aszfaltoztak rá, és hát jó nagy kátyuk vannak, és ott kikandikál a macskakő. Közben elmondom, hogy ha tetszenek a Rikári vlogok, akkor mindenképpen iratkozz fel, de legalább hagyd itt a véleményedet a komment szekcióba, vagy dobj egy lájkot, esetleg diszlájkot, és ha támogatni szeretnéd a csatornát, akkor a leírásban lévő linkeken megteheted, akár egy PET palackkal, vagy egy sörös dobozzal is. De hát érkezünk a vasútállomáshoz, nézzük, hogy mit látunk itt. Egykor szebb napokat megélt vasútállomás, itt a mellette levő épület, ilyen melléképület, az ki is égett, mint látható. És hát óriási gazba vész az állomásépület, ilyen kicsike kis földszintes, hiszen valaha itt nem volt állomás, valaha itt csak megállóhely volt, hiszen a szegedi vonat tovább jött, átjött a Tiszán, de hát a második világháborúban lerombolták, lebombázták a Tisza hidat, és nem lett soha újjáépítve. És valaha itt fővonal vezetett ugye Temesvár felé, 1858-ban épült meg az a vonal. Abban az időben itt kétvágányú pálya volt, ha jól emlékszem, Szőregig tartott a kétvágányú pálya, hiszen itt különböző mellékvonalak is ágaztak el. Itt Bácska és Bánát nagyon sűrűn kiépített vasúthálózattal rendelkezett, és itt tulajdonképpen már a gazból közben ki sem látszik az állomásépület. Szóval később a háború után a kétvágányos megállóhelyből egy kétvágányos állomás lett, hiszen itt kellett az érkező vonatoknak visszafordulniuk, mert ugye a híd nem létezett, és egyébként a Szeged vasútállomás és az újszegedi állomás között vonatpótló buszok jártak, egészen sokáig, még a 80-as években is közlekedett vonatpótló busz, ami a vonatokhoz csatlakozott, direkt egy ilyen hídpótló járat volt, évtizedekig működött ez. Itt, ha jobban megnézzük, nem véletlenül van leszallagozva, de hát már a szallag is leszakadt, mert tényleg omlásveszélyes az épület, tehát itt ezen már nem segítene semmi, csak a bontás, hát vagy a felújítás, de hát arra túl sok esély nincs. Ugye tavaly Lázár János beszüntette itt a vonatközlekedést, tehát az a maradék egy-két pár vonat sem közlekedik már. Ugye innen egész Békés Csabáig lehetett közlekedni, BZ közlekedett, a végén már azt hiszem csak egy motor, de korábban, amíg mellékkel járt, itt azért körbe lehetett járni, ott az előbb láthattátok a váltót, és itt, ha átmegyünk a gazon, akkor láthatjátok a második vágányt. Hát ilyen kis minimalista volt ez az állomás, évtizedekig így működött, és ma már gyakorlatilag így sem működik. Itt valamilyen bizberszekrény, talán sorompó. Nézzük meg, hogy mi van itt az oldalán. Talán főkulcsnak a helye, vagy nem, a pályatelefon csatlakozónak a helye. És egy ilyen kis bodega van, utasoknak várakozás céljára, és egyetlen egy ilyen kis peron. Ide tudna beállni a BZ, de nem áll be. És az utastájékoztató hirdetmény tájékoztat minket arról, hogy milyen autóbuszok közlekednek. 11 óra 13-kor érkezik Battonya felől a vonatpótló autóbusz, és ugye Szegedre megy, hogy a szegedi vasútállomásra vagy a buszpályaudvarra azt nem tudni, és akkor jön vissza 43-kor és megy Mezőhegyesig, akkor már nem megy el Battonyáig, és akkor itt írja, hogy milyen egyéb buszjáratokkal lehet itt közlekedni a környéken. Hát amíg járt a vonat is, akkor is elég szegényes volt a kínálat, úgyhogy szisztematikusan leszoktatták az embereket a vonattal való közlekedésről ezen a vonalon.
biciklitároló is van az állomáson, de hát már nem nagyon hagyják itt az utasok a biciklit, mert hát minek. Ott az állomás végében van egy őrhely is, ott valaha váltókezelő teljesített szolgálatot, de hát az is üresen áll már sajnos. Itt MÁV ZRT üzemi terület, hát ezzel annyira nem büszkélkednék a MÁV ZRT helyében. Tábla figyelmeztet az omlásveszélyre. Hát elég szomorú, hogy ilyen állapotba kerül a vasúti infrastruktúra. A zászlótartó, és ott egy kitört ablak, és a máladozó vakolat. És akkor csak egy pillanatra belesünk ide a legdurvább részre, de nem megyünk be, csak amit itt kívülről meg tudunk nézni, mert tényleg nem szeretném, ha valami gerenda a nyakamba esne, pont most adná meg magát. Hát szomorú ezt így látni. Egy egykor szebb napokat megélt vasútállomást. Egyébként nemrégiben cikkeztek róla, hogy szándéknyilatkozatot írt alá Magyarország és Románia a Szeged-Temesvár közötti vasútvonal újjáépítésére. Hát nem tudom, ez 5 évente előkerül kb., de mindig csak ilyen szándéknyilatkozatok szintjéig jut el. Hát jó lenne, hogyha már elindulna legalább tervezés, és akkor esetleg újra élettel telhetne meg, és megújulna ez az állomás és környéke, és egyébként meg Temesvárra könnyebb lenne eljutni, hiszen Szegeden keresztül rövidebb, nem véletlenül a közúti kapcsolat erre épült ki, és hát valaha a vasúti kapcsolat is erre ment, csak hát ugye a határ, a trianoni határ az sok helyen keresztezte a vasútvonalat, és gyakorlatilag Szerbián keresztül lehetne Temesvárra eljutni, ha nem szedték volna fel a vonalnak itt a Magyarország és Szerbia közötti részét, meg ha meg lenne a híd. A másik pedig az, hogy a román, szerb vagy korábban jugoszláv határon egyébként egyes települések többször gazdát cseréltek, illetve hát csereberélték a románok és a szerbek egymás között a településeket azért, mert így ment a vasút, a határ meg így, vagy fordítva, nem tudom, de az a lényeg, hogy sokszor keresztezte, és akkor így gyakorlatilag értelmesebb lett a vasúti hálózat és az infrastruktúra, tehát hogy így értelmesebben lehetett forgalmat szervezni, de hát most ugye ezen az útvonalon Magyarország és Szerbia között egyáltalán nincs, vágány sincsen, a vonal sincs meg, Szerbia és Románia között pedig nincs személyforgalom, úgyhogy hát kíváncsian várjuk, hogy esetleg majd tényleg ez a Szeged-Temesvár viszonylat újra meginduljon, de hát valószínű, hogy az nem a régi nyomvonalon fog menni a kétszeri határátlépéssel, hanem valami másikon. Legalábbis én erre tippelek, és ezt tartanám logikusabbnak. No hát én nagyon köszönöm, hogy ezt a röpke kis körbetekintőt, nem túl vidám körbetekintőt megnéztétek. Majd itt most az Alföldön leszek jó pár napot, úgyhogy jövök majd vidámabb és hasonlóan érdekes körbetekintőkkel. Én Rikári voltam Szegedről, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem, tartsatok velem legközelebb is, jövök a következő videóval, sziasztok! Tschüss!